Habár nem olyan rég volt moduláris épület a csatornán a rendőrállomás képében, úgy hozta a sors, hogy ismét egy moduláris épületet fogok összerakni, bemutatni, és a véletlen úgy hozta, hogy pont a LEGO Simpson készletek bejelentésével párhuzamosan, úgyhogy ez pont jó időzítés, ugyanis megkaptam a Barwir Yonko párostól ezt a Springfield School mockból készült, mock alapján készült szettet eredeti dobozában. Igen, itt egy pici elírás van a dobozon, ez már feltűnhetett gyorsan, Springfield School, nem hivatalosan licenszelt készlet, úgyhogy így próbálják a problémákat elkerülni. De majd látjátok, hogy az iskolának a névtábláján, ma csak összeszedem, mit akarok, szóval a névtáblán azon már helyesen szerepel. Szóval ezt fogom összerakni, úgyhogy nem menjetek sehová, hogyha kíváncsiak vagytok rá. Az Oli vagyok, és ez itt az Összeraknak. Tartsatok velem! A doboz szép citromsárga színben pompázik. Az elején láthatjuk magát az iskolát, elég nagy készlet lesz, ugyanis 3500 darabos, 20003-as a kódja, 14 év felett ajánlott. Itt a neve Springfield School, ugye Springfield School lenne, csak, mint az elején mondtam, licensz problémák elkerülése véget. Van benne egy kis hiba. Bárhogy felraktam a képeket a Facebook csoportba, valaki megjegyezte, ez pont ilyen Bart Simpsonos írás, úgyhogy megvan a helye, és itt még van egy kis felirat is, hogy feldobja az egészet. A doboz hátulján szintén felirat, információk és egy-két közelebbi részlet a belsejével kapcsolatban, ugyanis, kicsit közelebb hozom, teljesen ki van dolgozva elméletileg a belső tere is, tantermekkel, igazgatói helyiséggel és egyéb részletekkel. Az oldalain meg a tetején pedig nem található más, csak ez a sematikus rajz, valamint a felirat. Szeretem ezeket a felnyithatós dobozokat, úgyhogy nézzük, hogy mi van benne. Rögtön megkapjuk a Barwir matricát, és látszik, hogy ők küldték a testvéroldalukkal, a Yonkóval együtt. És belegyömöszölve nagy csomó számozott zacskó, ugyanaz a típus, mint a rendőrállomás volt, ugyanannak a Studio Mock szériának a darabja. Ez is. És van itt bőven zacskó, ez az első. 14 zacskó volt, van 2 nagy zöld baseplate, ez lesz valószínűleg az alapja, ebből is látszik, hogy nem lesz pici az egész, és az alján rejtőzik az elég vastag összerakási útmutató. Utóbbiba pedig szintén szokás szerint beletekintünk egy kicsit, az eleje tök ugyanaz. A doboznak az eleje is, a hátulja is, és valószínűleg a belseje is ugyanúgy épül fel, mint a rendőrállomás. Volt bizony egyes zacskó alaprész, és járnak hozzá minifigurák, tök egyedi Simpsonos minifigurák. Ez tök jó. És itt már elkezdünk az alapra építkezni. Egyébként az útmutató 114. oldalon ér véget, 209. lépés. Itt van a 113. oldalon a zászló elkészülése. És egyébként tényleg ugyanaz a felépítése az útmutatónak, mint a rendőrállomásé volt. Azzal is tökre elégedett voltam, úgyhogy valószínűleg ezzel is az leszek. Úgyhogy én el is kezdem az építést, és jövök mindjárt az összerakás fázisaival. Hát lesz jó pár, mert látok még itt 12 zacskót is. Nem menjetek sehová! Nagy meglepetésemre a készletben 8 darab minifigurát kapunk, tehát jócskán, és rögtön össze is kell rakni őket. Itt vannak szépen sorba, nagyjából mindegyik tök ismert karaktere a Simpson családnak. Itt van egyszer, ugyebár nekünk Liza, szépen printelt ruhába. Bár ez a szoknyaszerű cucc, amit itt rá kellett rakni, ez az anyag, amit körbe kellett, ez eléggé rosszul áll rajta, úgyhogy ezt annyira én nem feltétlenül erőltettem volna, inkább egy lábprint elfért volna, és ezeknél a karaktereknél, ahol rövid ujjúban vannak, itt még egy plusz összerakási fázis volt, ott is először ki kellett okoskodnom, hogy kell összerakni. De például a fején még van egy kis masni print is. Egyébként hozzá járt egy kis cica bónuszként, majdnem mindegyikhez van valami kis extra kellék. Most úgy haladok, hogy letettem őket. Itt van Ned Flanders, ugye Homéréknek a szomszédja, valamint, ha jól tudom, állandó ellenfele. Neki is van 2 kis kiegészítője, az egyik egy kis szerszámos táska, amire rá van írva, hogy Ned Flanders tulajdona, és van még egy kis bögre, amin szintén van printelve az I Love South Paws felirat. Ha jól tudom, ez egy ilyen képregény
hős banda lenne, ilyen balkezes képregény hősökről, szóval szuperhősökről. Itt van Homer Simpson, hát azt sajnálom, hogy szinte lábprint egyiken sincs, eléggé szegényes ilyen téren a printelésük, meg néha-néha olyan, mintha lenne egy kis minőségbeli probléma. Találkoztam már jobb minifigurákkal is, viszont jól néznek ki. Tehát itt van Homer, és őneki itt van egy kis képregénye, a Biklops karakterrel, ami ugye a X-Men Küklopszának a kis paródia karaktere, hát ez egy kétszemű, pontosabban Küklops. Itt van Marge, akinek van egy egyedi hajeleme, amit itt szépen rá lehet pattintani a fejére. Ő is megkapta ezt az anyagszerű szoknyát alulra, bár rajta egy picit jobban áll azért, mint Lizán. Egyébként a szemek azok nagyon tetszenek, hogy megvan ez a kis kiálló hatásuk. Neki 2 kiegészítője van, kapott egy kis virágot, valamint van neki egy kis kézi táskája. Itt van a iskolai bullying, Nelson Muntz, ha jól tudom, bár egy-két karakternek azért utána kellett nézni. Szerintem tök jól visszaadja, tetszik még külön, hogy ott a fogait is megjelenítették, és van egy kezébe egy kis bot. Hát ugyebár egy bully, szóval ezt a karaktert vissza kellett valamivel adni. Itt van Milhouse van Houten, Bartnak az egyik legjobb barátja, az egyik legkülönlegesebb karakter. Szerintem tök jól megoldották, nekem talán ő tetszik egyik legjobban, bár printet szinte semmit se kapott, és neki egy kicsike, hát szerintem ez egy bombonos doboz lenne, szívecskés rózsaszín mosnival átkötve. És akkor itt van Bart, szuperhős cuccban, így van egybe printelve a feje, van rajta egy köpeny, ami ugyanaz az anyag, mint Marge-nak és Lizának a szoknyája, és kiegészítőnek megkapta a gördeszkát, amire rá is lehet állítani, és elfelejtettem berakni neki a kezeket, most látom a kézfejeket, akkor most értem, hogy miért maradt meg 2 kézfej. Észre se vettétek, nem is mondtam semmit, most már teljes egész. És nem maradt más, mint a kis bébink, Maggie, nem jut eszembe a neve, ő is kapott egy kis kék masli printet, van egy cumi a szájában, ami egy icipicit furán néz ki, inkább olyan, mintha nyelvét nyújtogatna, vagy egy alien akarna előbújni a szájából. Rajta meg aztán végképp nincsen semmi print, úgyhogy printek terén egy picit szegényesek a figurák, és neki egy kis toprongyos plüsmaci kiegészítője van. És itt az első fázisban meg kellett még a figurákon kívül építeni az alapját az egész készletnek, ezen fog majd állni az iskola, és ilyen széles lesz az egész. Kész a 2 zacskó, el kellett készíteni a bejáratot, a 2 oldalán ezzel a 2 lila falrésszel, ami szerintem nagyon jól néz ki. Tök jó volt az összeépítési mechanikája, és jól is mutat. Már van egy oldalunk, egy nyitható ajtóval, valamint itt van egy másik oldal is egy nyitható ajtóval, és itt van egy előtér rész, aminek a hátuljába, ezt innen látjátok, itt van egy csengő, egy iskolai csengő, és ezt így megfordítom, mert erről az oldalon jobban látszódik. Az előtérbe helyet kapott 4-4 kék szekrény, hogy a diákok ebbe tudnak pakolni. Legalábbis én úgy gondolom, mivel nem láttam a sorozatot, ezért kevésbé ismerem az iskolát, de azért igyekszem tájékozódni. Egyébként az egyik szekrénybe kellett belerejteni egy kis ezüstös, egyszer egyes csempeelemet. Ha valaki esetleg tudja, hogy miért, az írja már meg kommentben. Egyébként az ajtók azok mind nyithatóak, ezek az üvegbejárati ajtók is, valamint a szélső ajtók is. És itt már el kellett kezdeni építeni, ami majd szerintem valami konyhaszerű rész lehet, legalábbis hát annak ilyen a padlózata. Külön tetszik az a printelt kis csengő. Elkészült a harmadik fázis. Hát családi okok miatt most kicsit döcögősebben zajlik ez az építés, mint terveztem, úgyhogy lehet, hogy ez a videó is mondjuk 2 részletben fog majd megjelenni, vagyis hát pontosabban a bemutató. Építeni kellett tovább a földszintünket. Ezen a részen van konkrétan a menza. Láthatjátok ott a kis konyharész serpenyővel, szagelszívóval, mosogatóval, valamint ugye az kis adagoló edényekkel, valamint itt már kaptunk 2 asztalt, amin vannak tálcák, van egy kis, hát szerintem teljes fakon, valamint még egy kis dobozka, ezek egyébként tök jól néznek ki így,
és a másik oldalra pedig kaptunk egy osztálytermet, és ez nagyon-nagyon-nagyon tetszik nekem. Van 9 pad, 9 székkel, hátul egy kis könyvespolccal, tanári asztal, van egy printer táblánk, minden része printer, ahogy a Welcome to School felirat is, meg szépen az az óra is. Úgyhogy nekem ez a terem, ez tökre bejön. Egyébként még itt is van egy picike kis, hát nem is tudom mi lenne, ez is valami szekrény kellene, valamint még hátra is kellett egy lépcsőt elhelyezni, valamint oda fentre szerintem egy kis vészcsengő lenne. Úgyhogy egész sok minden alakult itt már a két oldalán a földszinti résznek. A 4.-5. fázist azt egybe vettem, lényegében tök ugyanazt kellett elkészíteni a két oldalon, meg kellett építeni a falakat körbe, egyedül itt maradt még 2-2 üres rész, ezt majd valószínűleg a következő fázisban kell pótolni, és akkor már a földszint körbe lesz véve teljesen, ami egy picikét fura ezekkel az ablakokkal, hogy mindenhol ez az alsó, szélesebb rész, ez üreges. Nem hiszem, hogy az iskolában teljesen üreges ablakok lettek volna, de ez így néz ki. Itt láthattok egy picike, ami egy picit koszos, ezt le is törlöm. Egyébként szerintem jól néz ki. Hát kicsit nekem furák ezek a ide-oda bepasszintott mintás brikkek, akkor inkább lenne egyformán ez a tenszínű az egész, de a lila ablakokkal egészen jól mutat. Itt meg még majd valószínűleg lesz egy ajtó. Ja, és valami kihullott. Itt bent van egy picike kis, nem is tudom mi lenne ez, kifli, olyan mint egy hotdog kifli. Ezt csak itt simán rá kellett helyezni a pultra, ez szeret rakoncátlankodni. És a 6. fázis végére, tehát durván az építés felére készült el a földszint, amit az előbb hiányoltam, be kellett fejezni itt ezt az alsó két részt, valamint megkaptuk a Springfield Elementary School printelt feliratot előre, tehát ez a Springfieldi általános iskola. A printek egyébként nagyon jó minőségűek, hogy lényegében itt be lett fejezve az egész. Jaj, még kaptunk bentre egy-két részletet, ez nem tudom mi lenne konkrétan, füstjelző vagy valami hasonló, valamint ott kapunk egy evezőlapátot, és még a hátulját is le kellett zárni. Ide is kaptunk egy bejáratot, valamint ezeket a díszítő lila oszlopsorokat. Úgy döntöttem, hogy mivel csak most járok az építés felénél, és családi okok miatt 8 napból 6 napot nem is tudtam nemrég építeni, ezért ez most kicsit elhúzódna, ezért itt most kettészedem ezt a projektet, ahogy időnként szoktam. Már így is elég sok mindent tudtam mutatni ebben a bemutatóban, elég masszív ez az építmény, már így is a földszint kész, szóval akkor erre még jön majd az első emelet, ami itt fog majd kezdődni, valamint még néhány díszítő rész kap majd a környezete. Írjátok már meg kommentben, hogy eddig hogy tetszik ez az általános iskola, szerintetek hülye a Simpsons családban látottakhoz, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszett ez a videó, valamint egy lájkot is dobhattok a videóra. Én köszönöm, hogy velem tartottatok, hamarosan érkezem a második résszel, amiben már az elkészült teljes iskolát is szemügyre vehetitek, valamint a videó elején hasonlóan ehhez be fogom mutatni még a maradék fázist, hogy hogyan is készült el, épült meg az első emelete az iskolának. Szóval addig vigyázzatok magatokra, további szép napot mindenkinek, sziasztok!